Sziasztok! A mai videóban bemutatjuk nektek, hogy hogy szereztük meg a hajós jogosítványt. Megérkeztünk kora délután ide Eszékre egy panzióba, hiszen most Horvátországba jöttünk, említettük nektek, hogy nagy hajós jogosítvány szerzésekben vagyunk. Megkaptuk a sobánkat, szerencsére nem jöttünk sok cuccal. És ma már meg is volt az első oktatás, és nézzétek meg ezt az utálatos képet ott a falon, az olyan fura. Bejöttünk, ezzel röhögtünk mind a ketten a Mercivel. Na, szóval elég fáradt vagyok már, ugye sokat is kellett idefele is vezetni, mert ugye Svájcból jöttünk, aztán az út is elég szar volt, hideg is volt, köd is volt, úgyhogy figyelni is kellett. Aztán most így az oktatásnak vége van, most úgy döntöttünk, hogy akkor elmegyünk egy kicsit így a belvárosba, sétálunk, meg akarunk egy jót enni. És ugye felmerülhet bennetek a kérdés, hogy miért nem mondjuk Olaszországban csináljuk meg, hát azért, mert nekünk ez sokkal egyszerűbb így, van itt rögtön tolmács, és itt ugye a Magyarország déli részéhez nagyon közel vagyunk, sokan beszélnek itt magyarul, és ugye még az úti költséggel együtt is sokkal egyszerűbb, sokkal olcsóbb nekünk, úgyhogy ezért döntöttük így, de ezt ne is ragazzuk. A lényegen nem fog változtatni, hogy szeretnénk nektek majd a közeljövőben új perspektívából is videózni. Hogyha jobban megnézem, kicsit hasonlít is rád, mikor ásítasz. Neked nagyon tetszik az a kép, ezzel rögsz. 1 óra 50 cent. Az aztán odavágja a költségvetést. Eszék történetéről annyit kell tudni, hogy már az ókorban is lakott volt, és úgy hívták, hogy Mursa, majd a középkorban a Magyar Királyság része lett, és fontos kereskedelmi, meg katonai központ volt. Aztán a török uralom alatt 1526-ban elfoglalták, majd 1687-ben a Habsburgok felszabadították. 1920-ban, amikor aláírták a trianoni szerződést, akkor Jugoszlávia része lett, majd 1991-ben a független Horvátországé. És elvileg van már itt is karácsonyi vásár, és nézzétek meg, hogy itt is milyen szépen ki van díszítve, remélem, hogy oda is el fogunk majd jutni. Úgy mennek ezek az őrült rolleresek amúgy, előbb majdnem elütöttek minket. Nagyon mennek, mint az őrültek. Vagy 50-nel Száguldoznak itt össze-vissza, ja. Ez pedig a Szent Péter és Pál neogótikus katedrális, aminek a tornya 90 méter magas. Akkor most elsétálunk a Trudi térre, ahol van az óriáskerék is, illetve a korhű adventi vásár, és ez pedig itt mögöttem a Városháza. Nézd meg, milyen jó kis helyes kis tér van itt, közepén ezzel a karácsonyfával ki van írva a városnak a neve is. Horvátul. Szóval elég rövid az időnk, tényleg lényegre törőnek kell, hogy legyünk, hiszen csak ezt tudjuk elintézni. Ugye útközben, amikor elindultunk, akkor még Salzburg fele szerettünk volna tőlünk menni, tehát München, és akkor Salzburg, és akkor le délre, végig Szlovénián. Aztán annyira rossz volt az út, hogy időközben néztük, és nőtt a menetidő, hogy kerestünk egy másik útvonalat, és olyan fura, hogy Budapest fele kellett, hogy jöjjünk, aztán úgy döntöttünk, hogy jó, oké, legyen, igazából 5 vagy 6 perc különbség volt az érkezési időben, csak a kilométer nem volt mindegy, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy akkor erre jövünk, és nagyon sajnáljuk, hogy nem tudunk több időt sem otthon Magyarországon tölteni, de majd legközelebb. De értünk a város határába, ahol itt van a kis vidámpark, ahol be lehet menni, de minket most nem ez érdekel, hanem az út túloldalán a karácsonyi vásár.
Elment Piaggio-val a Mikulás. Ho-ho-ho-ho! A gyerekek még ilyen Piaggio-val is körbe mehetnek itt a belváros környékén. Nagyon kis cuki ez a vásár, ne ilyen nagy valamit képzeljetek el, de nagyon kis helyes, kis piros kis bódék vannak, van ott középen ringispil, iglu, nagyon jól néz ki, nagyon tetszik. Van itt is levendula, meg egyéb kézműves termékek. És így, ha ti is annyira szeretitek a kürtös kalácsot, mint mi, akkor itt is fogtok találni. Sajnos nem faszénen sültet, de hogyha nincs más, akkor megteszi az is. Hogyha ide eljöttök, akkor ilyen 2 euróért tudtok teát, forradót pedig 3 euróért inni. Azért is szeretünk karácsonyi vásárba járni, mert ezek az illatok, amik ezek a fahéjas illatok, meg a forradó illata bejárja a vásárt. Én imádom nem csak inni, enni, hanem szagolni is. Kinéztünk egy jó helyet, Csingling csárdának hívják, elég fura neve van. Nagyon jó értékelése van, de még azt beszéltük a Mercivel, hogy az oda vezető úton megnézzük még, hogy esetleg találunk-e annál sokkal jobbat, mint a Csingilingi. No, I ain't afraid of the dark. I don't mind the rain, bringing life back, but we can breathe again when dealing with the pain. No, I don't mind the rain. Na, bepakolunk a kocsiba, és aztán elindulunk, megyünk a vizsgára, hiszen mindjárt kezdődik, felkészültünk még, de ugye a tegnapi napot azzal zártuk le, hogy elmentünk még a Csingilingi csárdába, és ettünk egy jót, a Merci fogast evett, én pedig ettem egy jó kis szilvássertést. Úgyhogy egy kicsit így az este folyamán oldottuk a feszültséget, meg a nagy izgalmakat. Ugye ma még volt oktatás, a reggeli után azzal kezdődött a nap, egész délelőtt azzal ment el, átismételtük a vizsgának a lehetséges kérdéseit, és egy kis pihenő után megyünk eszékre, hiszen ott lesz a vizsga. Drukkoljatok! Szóval tessék tisztelegni, hiszen kapitány lettem. Szóval az a lényeg, hogy sikerült a vizsga, megvan a folyami hajózásra, illetve a tengeri hajózásra a jogsi. Megtettük az első lépést. Ugye előtte vettem gyakorlati órákat, hogy mégis ne zöldfülűként jöjjek ide, hanem valami ismeretem legyen, hiszen én sose hajóztam még, és ugye az oktatáson is részt vettem, ott is már hála Istennek úgy tudtam ülni, hogy közben itt nagy fennforgások vannak, a fény villamosan haladt át előttünk a körforgalomba. Szóval az a lényeg, hogy szépen most haladunk már hazafele. Itt kell mennem? Itt kell mennem. Na, megtaláltuk az irányunkat, csak már nincsen semmi se kitáblázva, de nem baj. Szóval az a lényeg, hogy lezajlott az oktatás, és akkor utána elmentünk vizsgázni. A vizsga 3 részből állt, ugye 2 terembe kellett bemenni, és akkor a meteorológiai részből kellett a tudásunkat fitoktatni, a biztonsági felszerelésekből kellett a tudást fitoktatni, illetve arról, hogy manőverezel, kinek hogy van elsőbbsége, melyik tábla mit jelent, szóval egy ilyen átfogó oktatást kaptunk meg, és ez szerint kellett vizsgázni. És akkor utána, mikor ez megvolt, akkor volt egy gyakorlati része, ahol az élőben egy csónakba be kellett ülni, és akkor ott kérdezte a vizsgáztató,
hogy melyik tábla ott a kikötőnél mit jelent, ugye volt egy ilyen pirossal áthúzott ilyen hullámjel, hogy ugye nem szabad hullámot kelteni, stb. Tehát ezeknek kérdezte meg tulajdonképpen a vizsgáztató a jelentését a való életben, meg hogy viselkedsz mondjuk egy hajón, hogyha egy ember feláll egy kis hajón, akkor nem állhat fel mindenki, csak egyetlen egy, különben elveszti a hajó a balanszot. És megvan a jogosítvány, végigmentünk ezen is, úgyhogy most azt várjuk, hogy hogyan tovább, hiszen ezzel Európa vizeire lehet menni, ezzel a jogosítvánnyal, illetve folyókra, tavakra, illetve a tengerre is, 12 tengeri mérföldig. Ugye egy tengeri mérföld az 1,85 kilométer, és ugye ki tudjátok ti is számolni, hogy milyen messzire lehet elhajózni a parttól. Ne haragudjatok, hogy egy kicsit így akadozik a szavam, csak még így a sok alatt vagyok, meg az alatt, hogy így közben itt megyünk, és fogalmam sincs, hogy merre járunk. Szóval a következő lépés az lesz, hogy Amerikában is szeretnénk használni ezt a jogosítványt, és ahhoz a skipper jogosítványt kell megcsinálni. De ugye hát nem lehet skipper jogosítványra elmenni, csak úgy. Nem lehet elmenni szerintem skipper jogosítványra úgy, hogy nem tetted le ezt a jogosítványt, hanem én úgy szerettem volna, hogy már egy kis tapasztalatot tudjak gyűjteni akár egy tavon, mondjuk a Bodeni tavon, vagy akár merre, és akkor utána majd a nagy óceánokra meg mindenre lehet menni. Szóval a cél az, hogy aztán a skippert szeretném letenni, hogyha mondjuk ott vagyunk Amerikában, ott is elismert jogosítvánnyal tudjunk hajókázni, és tök jó videókat csináljunk nektek. Igen, úgyhogy nagy kalandok várnak ránk a továbbiakban, egy másik perspektívával is majd meg fogjuk tudni nektek mutatni a világot, úgyhogy hajrá! Ja, tök jó lesz. Az autó már alkalmas arra, hogy elvontasson egy csónakot. Ez nagyon fontos. És mindezek után, miután már olyan közel voltunk Magyarországhoz, úgy gondoltuk, hogy hazamegyünk egy kis időre, nem is egy hét, de legalább egy napra mindenkit meglátogatunk. A kutya nagyon örült nekünk, akiről ugye múltkor meséltünk nektek, hogy eltűnt, aztán meglett szerencsére, készítettünk is róla egy videót, amit megtekinthettek itt a csatornánkon, és otthon töltöttünk egy kis időt, majd pedig egy tájó búcsú után visszatértünk ide, és nagyon várjuk már azt, hogy használni tudjuk a jogosítványt, és újabb perspektívából tudjuk nektek videókat készíteni. Hamarosan elindulunk egy újabb ország felfedezésére, úgyhogy tartsatok velünk, ha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, találkozunk legközelebb. Sziasztok! Ja, és ne felejtsétek el a tagságot sem. Sziasztok!